József etuka gondjai. Lehet, hogy jól zongorázol, de rajzolni nem tudsz, apa. Itt a harmadik C-ben mindenki remekül rajzol, kivéve etukát, az ő rajza kritikán aluli. Ezt mondtam a tanítónéni. Nem fogsz te nekem rajzolni többet se traktort, se kombányt, se televíziósztripet. Majd én magam, az lesz, amilyen lesz. A kézírásod is olvashatatlan. Hányasod volt neked rajzból, apa? Mikor szólsz már apának, anya, hogy azt a pálmafásingét többet ne vegye magára? Nem neki való az. Csak a huligánok viselik a korzón, meg szőke Lacika a harmadik B-ben. Neki a svéd nagynéni hozta ajándékba. És még bikinis nők is vannak rajta. Már megint egy csomag! Most Angliából! Ne is tagad, apa! A feladó, ez az ex-Mr. Laurie Barker Norwich csak is nő lehet. A csomag tartalmából is látszik. Szagos szappanok meg dezodorálók. Már megint nővel van dolgod. Ezt többet nem akarom se látni, se hallani. Mi lesz veled, ha megöregszel? Hány nőd lesz akkor, ha már most így csinálod? Apa, viselkedj tisztességesen. Húzzál nadrágot, ne járkálj gatyában, se a lakásban, se a balkonon, ahol mindenki lát. Legyél, mint a többi apa. Az csak egy jó kifogás, hogy nagyon érzékeny a sötétkék öltönyöd, hogy mindig korpás a válla meg a gallérja, az csak azért van, jól mondja anya, mert zsíros a hajad. Az ingek nyakát is azért piszkolod el egy nap alatt. Én a te helyedben több szappant használnék. Vagy kivágnám azt a kék színű hajkenyőcsöt a tükrös szekrénykéből, de a sötét ruháról nem mondanék le. Abban olyan karcsú és komoly vagy, mint az esküvői képen. Mindenkinek van már autója, csak még nekünk nincsen. Mert te még hajtani se tudsz, apa! Föléget a nap a balkonon abban a bikinidben. Takard be magad, anya! Ha nektek volna két ilyen szófogadatlan gyereketek, amilyenek ti vagytok, hát ne is mondjam!